Üdvözlöm a hallgatóságot, Vida László vagyok, és a Start Me Up projekt keretében a fenntartható intermodális állószállításra vonatkozó ötletet szeretném bemutatni. Hát ez az ötlet talán egy kicsit már több is, mint egy puszta ötlet, tekintettel arra, hogy már több évre vagy évtizedre visszavezethető előzményei vannak. A probléma? Közutak teherforgalma nagy, ami közlekedési szempontból fenntarthatatlan. A képen látható forgalmi helyzet számtalan autópályán előfordul. A probléma másik része, hogy a vasúti kapacitások kihasználatlanok, és a képen látható helyzet ugyancsak több helyen elkészíthető lett, látható az országban. Kitérint a probléma? A probléma világméretű, de különösen kiemelten érinti az EU országait, ahol fejlett az elektromos vontatású vasúti infrastruktúra. Néhány alapfogalom. Intermodális áruszállítás az, amikor legalább két szállítási mód kerül alkalmazásra. Jelen esetben vasúti és közúti szállításról van szó. HCT, Horizontal Container Transshipment, ez egy 16 szabadságfokú konténertrakó berendezés, melynek teherbírása 34 tonna. ITP, Intermodal Transshipment Point, ez egy különleges vasúti megálló, ahol a konténerek le- és felszállhatnak, vagy átszállhatnak egyik vonatról a másikra. A megoldási javaslat, alapvetően a képen látható vasúti konténertrakó berendezés, amely úgy van kialakítva, a vasúti felsővezeték alatt is biztonságosan tudjon működni. A gép működését úgy kell elképzelni, mint két egymásra szemben tükörszimmetrikusan működő autódarú. A képen a számítógépes tervezési modell látható. Előzmények. A HCT prototípusa elkészült 12 évvel ezelőtt. Az áruszállítási rendszer fejlesztésére vonatkozóan tanulmányokat, szakirodalmi publikációkat jelenítettem meg. Ezek alapján a probléma megoldására kidolgozott javaslat megalapozott. Létjogosultság. Több EU-s fejlesztés ismert, melyek célja a konténertrakás vasúti felsővezeték alatt. Jelenleg egyértelműen megállapítható, hogy nincs sorozatban gyártható műszaki megoldás. Az alábbi öt képen egy-egy prototípus látható, a probléma élő, a közötti áruszállítása versenyképes, elterjedt áruszállítási megoldás nincs. Versenytársak, a HCT-re, mint konténerkezési technológiára vonatkozóan nincs versenytárs. A megszervezendő intermodális vasúti közúti áruszállítás versenytársa a tisztán közúti áruszállítás. Piacképesség. A HCT gépe már nem piacképes, mivel nem a gépre, hanem a segítségével kialakított áruszállítási szolgáltatásra van kereslet. Egy hasonlattal élve telezét akkor lehet eladni, ha van megfelelő műsorszolgáltatás. Projektszakaszok. Pilot projekt 3-4 darab ITP-vel, lehetőleg határon átnyúló változatban, magyarországi hálózat kiépítése 22-23 darab ITP-vel, EU-s rendszer kiépítése 800-850 darab ITP-vel, amely lehet több is kevesebb is a piaci siker függvényében. Célok. Fenntartható intermodális áruszállítás, a környezetvédelmi károk csökkentése, sofőrhiány következményének a kezelése, ellátási láncok sérülékenységének csökkenése, amely jelenlegi pandémiás helyzetben igencsak aktuális probléma, és ha már üzleti vállalkozásról van szó, akkor a profit termelése sem elhanyagolható cél. Piac mérete, a hazai 400 milliárd forintos áruszállítás piac 20-30%-a kedvezőbb áru ajánlata elhódítható, a európai piac mérete a hazainak kb. 40-szerese. Néhány szám az üzleti tervből. Beruházási igény 1,5-2 milliárd forint ITP-nként, attól függően, milyen konstrukció alakítható ki. A dián látható két képen egy fel- és leszálló, illetve egy átszálló ITP. Költség és sávonatkozásában néhány adat. Költségek és bevételek egy konkrét viszonylat Záhony-Soprony vonalra lettek kalkulálva, konkrét számok egy darab konténerre vetítve. Fajlagos költség 84 eurócent, fajlagos bevétel 93 eurócent kilométerenként, és a fajlagos ár pedig 1,1 euró kilométerenként. Néhány eredményre vonatkozó adat. A két adas vonatkövetési idővel egy kelet és egy nyugati vonatkörforgalom és 10-12 darab ITP
vagy kialakított hálózat esetén. Beruházási igény 18 milliárd forint, nyereség 4 milliárd forint, a várható megtérülés 4,5 év. Projekt által érintett szakterületek, a projekt interdisziplináris, gépésztervező, vasti forgalomtervező, vasti biztonságtechnika, internetes fuvarszervező és több más szakcég együttműködése szükséges. Munkacsoport még nincs, de a projekt sikere érdekében az említett szakterületek szakembereinek összeszervezése a jövőbeli feladat. Kompetenciáim. Járműgépészmérnök vagyok, és a HCT-re vonatkozó nemzetközi szabadalmat is én jegyzem. 21 év tapasztalatom van a vasti felsővezeték alatti konténerkezelés műszaki megoldásainak kutatásában. A tárggyal kapcsolatos PhD dolgozatot írok a Miskolci Egyetem Logisztika Intézetében, ez mint jelenlegi aktuális feladat. Együttműködő szervezetek. A szabadalom hasznosítását a Loxolon Kft. Biztosítja, a gépgyártási hátteret az SBS Kft. Biztosítja, amely egy hegesztett szegzett gyártó cég Erdőtelken, Heves megyében. A rendszer kiépítéshez, üzemeltetéshez szükséges állami és piaci áruszállítási szereplők részvétele. Mivel a vasti infrastruktúra állami tulajdonban van, ezért az állam nem megkerülhető szereplő. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket!